Főtisztelendő püspök atya, plébános urak, tisztelt képviselő urak, tisztelt kiskunfélegyháziak, sejmesiek, haleszíjak, gazdaköriek, kedves kiskunfélegyháziak, nagy tisztelettel köszöntöm Önöket Szent István királyunk és az új kenyér ünnepe alkalmából. Tegnapi napon már három szociális intézményünkben emlékeztünk államalapító Szent István királyunkra, este pedig a haleszi haranglábnál, utána pedig a sejmesi Mária keresztnél tartottuk a megemlékezéseket, mert fel vagyunk töltődve a mai napra, az ünnepi szentmise után, amelyet püspök atya tartott. Évezredes hagyomány, hogy a gabona neműek learatása, behordása, csépelése után a nagy őszi munkák előtt első királyunkra Szent Istvánra emlékezünk. A nép emlékezete csak azt őrzi meg, azt építi be tudat és hagyomány világába, akit tisztel és szeret. Kevés királyunkkal esett ez meg. A 13. században keletkezett himnusz Szent István királyról, Gaude Mater Hungária vers a következő sorokkal kezdődik. Örvendj, magyar hon, jó anya, fiad dicséretét dalold, zengjen dics éneket szava, ahhoz, ki mindig párt fogolt. Ő néked igaz fényt hozott, hit fényét adta át neked, hozzá törvényt is alkotott, üdvösség útján vezetett. Kedves kiskunfélegyháziak, küzdelmes évszázadok követték egymást, sokszor a puszta létünkért folytatott harc gyötrelmeit kellett kiállnunk, de a nagy magyarságon nem lehettek urrá külső hatalmak, sem belső viszályok. Szent István békét és megértést keresett szomszédaival, más népekkel. Tisztában volt vele, ha beilleszkedünk a keresztény államok környezetébe, társakat találunk Európában. Államférfiúi nagyságát elsősorban ez a felismerés bizonyítja. Vállalta a harcot, a haladásért, a megmaradásért, hogy a nomád életmód romjain felépülhessen az új magyar állam. Erkölcsisége és cselekvése példa és intés a későbbi koroknak, így nekünk is. Intelmei tartalmazó munkája ma is tanulságul szolgál. Ha valakire, akkor rá érvényes, hogy a tettek, maga az életmű beszél helyette, érte. Ez az életmű nem más, mint a magyar államiság. Nem csak vérrel és harccal született meg, hanem bölcsességgel, kitűnő politikai, diplomáciai érzékkel is. A nép vallásos énekeiben és vészhelyzetekben is énekelte, hol vagy István király, téged magyar kíván. Emléke évszázadokon átragyogó alakja, példája élni segített és tanította a magyar nemzetet. Ez a nap az új kenyér ünnepe is. Ma kiegyenesíti derekát az egész nyáron keményen dolgozó ember, hogy megszegje azt a kenyeret, amelyet már az idei búzából sütöttek. A kenyér a magyar nép kultúrájában, az egyházi szimbolikában betöltött szerepe miatt kapott különleges fontosságot. Jelentősége a többi szentelt étel közül is kiemelkedik. A magyar asszony a kenyérkészítés minden munkafázisában Isten áldására bízza a munka sikerét. A kisült kenyeret keresztalakban megkarcolja megszegés előtt, még akkor is, ha ő maga nem vallásos. A hiedelem szerint a kenyér Isten áldása. Házszenteléskor kenyeret és sót visznek a házba. A lakodalomban a mennyasszony kenyeret oszt a vendégeknek. A kenyérsütő abrosz, egyúttal a karácsonyi abrosz, amelyben a megőrzött ünnepi morzsa megégetve szaporítja és megóvja az apró jószágot. A kenyér gyógyít és veszedelmeket hárít el. A magyar nép hagyományaiban tehát nagyon sok példa szól a kenyérről, ami természetes is, hiszen a legalapvetőbb és egyik legfontosabb táplálékunk volt évszázadokon át. A mai napon is szeretném megköszönni a félegyházi kenyérgyárnak és a Majsapitének ezeket az ünnepi kenyereket. Köszönöm a gazdagöröknek az új kenyeret, hogy elhozták hozzánk, és köszönöm püspök atyának a megszentelést. Szegjük meg tehát az új kenyeret, és bízzunk benne, hogy az ország asztaláról nem fog hiányozni az imába foglalt mindennapi kenyerünk az elkövetkezendő évben sem. És bízzunk abban is, hogy a szorgos magyar embernek a hozzávalót is sikerül előteremteni. Köszönöm figyelmet!
Köszönöm.